Gratulálok, veszik el a levegőt, kicsit hátrébb legyenek szívesek húzódni. A második vonal mögé, köszönöm. Itt pedig a fiatal versenyszámot láthatnak, a középső máson elkezdik a küzdelmeket. Tehát a hölgyek mérkőznek meg először a viadal versenyszámban, itt a közönség, tehát láthatja fejvédőben, testvédőben, teljes erejű ütések és rugások mennek a testre. Gyerünk, Fili! Azaz! Gyerünk! Fordítsd le! Nyomd le! Nyomjad neki! Azaz! Azaz! Keresztes Ádám kapitány Márton, törik a következő almérkőzés. Keresztes Ádám kapitány Márton, készüljenek föl, köszönöm.